Jöjjön, püspök úr. Üdvözlöm. Szervusz, Tomás. Igaz, hogy mindenre emlékszel? Igen, mindenre emlékszem. És hoztam egy döntést. Felmondtam. Drága fiam, ne dönts el hamarkodottan. Ha szükséged van még időre a döntéshez, akkor megkapod. Gondolod, hogy mit akarok. Őszinte vagyok magamhoz. És önhöz. És mindazokhoz, akik mindvégig hittek bennem. Tudod, hogy mi mindent forrokoz? Igen, tudom, hogy őszentsége mit tervezett velem. Itt Latin-Amerikában, de azt is tudom, hogy találnak valaki mást, aki lehet, hogy még ügyesebb, mint én. Emlékszel arra, hogy milyen terveink voltak veled? Persze, hogy emlékszem, de találnak valakit, aki jobb lesz, mint én, püspök úr. Nem. Kérem, próbáljon Nem meg. érted, amit mondani akarod. Te pótolhatatlan vagy, fiam. Senki sem pótolhatatlan, püspök úr. Kérem, ne mondja ezt. Ez igaz, de szükségünk van egy vezetőre, akire lehet támaszkodni. És ilyen ember nem terem minden bokorban. Ha beszélnem kell a pápával, hogy senkit sem büntessen meg miattam, akkor megteszem. Miről beszélsz, Tomás? A pápa senkit sem fog megbüntetni, fiam. De rendben van. Legyen így. Értem, hogy nem kérhetek tőled többet. Férfi vagy. És egy férfi tudja, hogy mit kell tennie. Igen, és azt is teszem. És büszke vagyok a döntésemre. Padilla érsek úr ideje. Nem. Neked kell oda menned, hogy ezt személyesen közöd. Nagyon örülök.